Na, szevasztok gyerekek, itt Geri, és egy újabb videóval jelentkeznék nektek, ami nem más, mint arról fog szólni, hogy kirakjuk a Rubik 4x4-et. Ami, gondolom, erről, egyébként kövessétek majd ezt a fehér, amit most a Drag to Play alá tettem, kövessétek majd azt, az egeret. Az egér nyomát, itt az 1, itt a 2, itt a 3, itt a 4. Valószínű erről lett elnevezve. De nem, nincs itt mást elmondanom, kezdjük is el. Első lépés. Ezeket itt egymás mellé csoportosítjuk, úgy, hogy ez a kettő így összeíjen. És azt az oldalt kell megkeresni, jelen esetben ez az oldal, ahol mindegyik passzol, mert hát itt hiába csinálnám meg, mert itt bárhogy lapozok, nincs ott a sárga. És hát ez erre is, meg erre is vonatkozik. Amiben ez a rész így nem tartozik bele. És hát nos, a következő lépés az lenne, hogy felrakjuk mindenhol a középső közepeket, amit úgy kezdünk, hogy nyilván a sárgát forgatjuk fel, és aztán így meg beforgatjuk ide, és akkor ezek megvannak. Az összeset sikerült berakni, ezt azért nem akartam megmutatni a videóba, csak úgy szimplán egyszerűen, mert azt gondoltam, hogy erre mindenki rá fog jönni, de azért a gyengébbek kedvéért beraktam ezt a nagyon-nagyon egyszerű primitívet is. Ezután következnek az idevaló felrakások, hogy sárga, piros, meg ide is sárga, piros lesz, ide meg sárga, zöld, sárga, és hogy ezeket is azonnal berakjuk, amik itt vannak. De kezdjük mondjuk az ilyesmikkel. Azt úgy tudjuk felrakni, hogy itt látjuk, hogy zöld, meg piros van. És ezt föl fogjuk rakni ide be, amire az a megoldás, hogy a zöldnél legyen, és hogy véletlenül se a pirosnál húzzuk fel. És ugye két ilyen van, hogyha véletlenül itt lenne a piros és ott meg a zöld, akkor az valószínű nem lenne jó, az valószínű, de lent lenne való. Na mindegy, a lényeg most húzzuk be. Ez a megoldás, hogy itt föl, itt megint föl, itt le, és itt is le. És már is bejutott ide. Na de hát, ezeket mi talán még egyszerűbben is bele lehet illeszteni. Ezt a sárgát meg a kéket. Mégpedig így. Spik, pik. A pirosat ugyanúgy pik, pik. A kéket is ugyanígy lehet bevinni. És a zöld-sárgát is ugyanígy lehet bevinni. Na de viszont... És most jön az, hogy most már majdnem az összeset beraktuk. Itt a sárgákat. És ráadásul nem is az összeset jól. Ezt itt rosszul raktuk be, úgyhogy ezt kihúzzuk. És újra beteszünk valamit helyette. Ide meg kell zöld-piros. Amit így tudunk meg... Ja nem zöld-piros. Zöld-kék. Amit ugyanígy tudunk megoldani, csak előbb föl kell ezt húzni. A következő lépés pedig az, hogy a sárgát innen lehúzom. Na, igazából a másik módszer, ahogy csinálhatnánk, az ez lehetne. De viszont ilyenkor lejön ez, ami nekünk nem jó. Úgyhogy ezt ilyen esetben nem lehet, ez csak a 3x3-as Rubik kockán lehet alkalmazni. És ugye itt
Ezt nem forgathatnánk fel, mert itt ugye nem kék van. Ugyanúgy kék-piros, csak ha így felvinnénk, hát az nem lenne jó, mert hát nem nézne mind a kettő ugyanolyan oldalba bele, úgyhogy ilyenkor mondjuk, hogy újra tervezés. Hanem felhúzzuk ezt, és így visszük be a pirosat, és így hozzuk le majd a sárga-pirosnak a helyét. És bevisszük. Na és nézzük, mi a helyzet ezután, mikor már minden, itt is minden megvan, mert ez a három is eddezik mindenhol, mindenütt. Én általában a sárga tetejét szoktam kezdeni, de nem tudom ti, hogy vagytok vele. Azt így kell, hogy ugye látjuk, itt van a sárga-piros, ezek egyébként nagyon erősen tud intuitív lenni, de azért megpróbálok egyértelműen magyarázni. Lehúzzuk balra, lehozzuk, behúzzuk, és vissza. Itt a zöld meg ugye ide be kell, úgyhogy ezt meg ide fogjuk így bevinni. Ilyen esetben, meg hogyha ugye egyet nem tudunk bevinni, meg ezeket össze kell mosni, ezt a sárgát, meg ezt a sárgát. Hát ez így egy egyszerűbb módszer, mert hát azonnal benn is van, és ezzel probléma megoldva. De hát mutatok még néhány állást. Na de mi van akkor, hogyha ez a sárga meg a piros így metszi egymást, és nem itt? Akkor ezt magával viszi, és nem csatlakozik be ide a sárga mellé. Nos, hát erre az a megoldás, hogy először idehozzuk ezt a kis lukat, és levisszük arra fele, amerre akarjuk, majd arra fele, amerre volt az összemosandó a középpel, és vissza. És így már beállt az előbbi pozícióba, hogy be tudhassuk rakni. És így már minden szuper. Na és hát erről nem fog készülni egy olyan hosszú oktató videó, hiszen ez nagyon egyszerűen megoldható. De nekünk ez a sapka, vagy nem tudom, ilyen koronafej, hogy mindegyiknél ugyanazok vannak. Ez nekünk nem jó, mert ebből nem tudjuk megoldani, ezért átváltunk egy ilyenbe, ahol mind a kettő megegyezik. Ugyan itt a hátsója így rendben van, ez a kettő egyáltalán nincs rendben, és ami metszi a másik oldal sincs rendben, meg itt se. Nos, nekünk ez se jó. Ilyenkor be kell vinni ezt, meg ezt is be kell vinni, és ismét visszahozni. És még mindig ilyen. Nos, ilyenkor még egy körre el kell küldeni. És újra megcsinálni ezt az algoritmust. És ilyenkor már úgy lesz, hogy ugyan itt hiányzik 2, itt meg azért megfelel a 2-ből 1, mert itt a zöld megfelel, itt meg a kék felel meg. Viszont itt a hátcsaja nem jó, mert itt nem ő passzol, mint az előbbinél, ahol ez a 2 se passzolt. Most erre a megoldás, hogy kiválasztjuk azt a részt, ahol ez metszi ezt, és ahol az ebből kiinduló azonos színű a mellette lévőben, most azzal fogunk foglalkozni, ez pedig most itt nem érdekes.
az a megoldás, hogy erre a részre ráforgatunk egyet, aztán meg kihúzzuk. Kihúzzuk erre felé. Mert ha erre felé húznánk ki, az így belenyúlna. Ha erre felé húzzuk ki, akkor itt semmibe nem fog belenyúlni, és ez így lesz jó. Nos, és az utolsó lépés, az pedig az, hogy azt kell csinálni, hogy bal oldalt csináljuk meg, és de jobb oldalból húzzuk ki, és levisszük. Jobb oldalt fordítjuk föl, de bal oldalt visszük ki, és le. És ezt addig kell ismételgetni, amíg ki nem jön az az állás, amit mi vágytunk. Az az, hogy készen van ez az egész. Nos, hát ennyit akartam volna bemutatni. Szemmel láthatjátok, hogy azért én is sokat agyaltam ezen, hogy ezt most hogy kell kirakni, de hát látjátok, hogy ennyi az egész, ilyen egyszerűen ki lehet rakni. Mindegy, a lényeg az, hogy ha tetszett a videó, és úgy gondoltatok, hogy hasznos, akkor iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot. Sziasztok!